Az Európai Bizottság 1999-ben hirdette meg Safer Internet akciótervét. Célja az internet és az új online technológiák elleni hatékony védelem, különös tekintettel a gyerekek online biztonsága, valamint a jogellenes és az internet felhasználó által nem igényelt tartalom elleni küzdelem. Az Európai Unió Safer Internet programjának hazai partnerei a Nemzetközi Gyermekmentő Szolgálat, a Kékvonal Gyermekkrízis Alapítvány és a Puskás Tivadar Közalapítvány. A Kékvonal Gyermekkrízis Alapítvány az Internet Helpline feladatát látja el a konzorciumon belül, tehát mi vagyunk azok a fórum, ahová a gyerekek, fiatalok fordulhatnak az internettel kapcsolatos kérdésekkel, problémákkal, nehézségekkel. Mi meghallgatjuk, konzultációval segítjük, tanácsadással támogatjuk a gyerekeket ezekben az esetekben. Az internet világában nagyon fontos, hogy legyen egy olyan felület, ahol a felhasználók bejelenthetik a virtuális világban tapasztalt rossz élményeiket. A Puskás Tivadar Közalapítvány látja el azt a bejelentő felületet, amelyen a szülők, illetve tanárok, gyerekek káros, illegális és jogsértő tartalmakat jelenthetnek be az úgynevezett hotline szolgáltatás keretén belül. De a Puskás Tivadar Közalapítvány üzemelteti az úgynevezett biztonságos internet hotline-t. Ez a második funkciója a Safer Internet konzorciumnak. 2010-ben több mint 200 olyan megkeresésünk volt, amiben az internet volt a témája a beszélgetésnek. Nagyon gyakran az internetes zaklatás a témája a beszélgetéseknek, gyakran előfordul az, hogy az életben is megvalósuló zaklatás kiterjed az internetre is, ezt cyberbullying eseteknek nevezzük. Ezen kívül a másik meghatározó téma az online kapcsolatok különböző vetületei. A biztonságosinternet.hu weboldal immár 5 éve működik, egy nagyon jól ismert tudatosító oldal, amelyen közérthetően van leírva minden olyan internet használattal, internetbiztonsággal kapcsolatos témakör, amit így a gyerekek, illetve az internetezéshez nem értő szülők is könnyen meg tudnak érteni. Ezt a weboldalt bővítettük ki 2011 májusában az illegális és jogsértő tartalmak bejelentő felületével. Leggyakrabban személyes adatainkkal, fényképeinkkel élnek vissza az interneten, de számolnunk kell az úgynevezett veszélyes fórumok jelenlétével is. Nagyon sok olyan fórum működik az interneten, ahol öngyilkosságra való figyelemfelkeltés, lehetőség, módoknak a leírása történik meg, ahol nem is feltétlenül módokat írják le egymásnak a fiatalok, hogy hogyan lehet öngyilkosságot elkövetni, hanem egymást akár buzdítik és segítséget nyújtanak egymásnak hozzá. Itt nagyon fontos arról beszélni, nem minden esetben akarnak egymásnak segíteni benne, mert csak beszélgetnek róla. Ez ennek is lehet olyan fajta szándékerősítő hatás, ami hozzájárul ahhoz, hogy egy fiatal akár vagy egy idősebb személy öngyilkosságot kövessen el. Közös felelősségünk, hogy a gyerekek meg a fiatalok biztonságban legyenek, ugyanúgy az interneten is, ahogy a való világban, tehát figyelnünk kell rájuk, nekünk felnőtteknek, a szülőknek is a gyerekeikre, pedagógusoknak a diákjaikra, tehát hogy közösen érezzük ennek a felelősségét.